Hát itt van a visszatérőnek, már kilukasztál körül. Ó. Jó lég lesz szerintem. Hát én látom meddig van. Jó, csak hát itt van egy lukics, tudod. Luki. Hát a visszatérőnek. Mi ezt a $2? Azt már intézzük ezt a pártalit. Kicsi dolgok ezek. Vage. Csak ez ugye Tesco-s lag, de bírja a benzin. Már vissza egy Ilyen kis high-tech. egy csug rá, és akkor nem lesz gond. Na, indíts. Perfekt. Valaki indítson. Sean. Én nem Ki merem. az a Sean? Jó, várjál, ki a szerelője izének, vagy segítsége? Megfogod, akkor Ed. indítok. Ed China-nak. Ez. Paul. Ah, Pete. Paul. Ő Paul. Paul. Ő segít berakni ezt a visszatérő üveget. Akkor már rajta van? Na hát. Nem. Nem. Tényleg megy? Nem, tényleg nem. Akkor? Ez jó. Nem aggódtam, hogy megy. Hogy a faszban működik, mert ez nem működött. Klak. Látjuk egyáltalán, hogy hol megy a szivattyú? A vezetéknek? Hát igen. Elvileg a vezető alatt megy. Sok maga. A tékőkártyútot látom, de a vezetéket nem. Az ott por és hamu. Por és hamu vagy. Képzelheted a szintezős Merci elfoszta magát és lehullott a sárig. Hiszem az azért. Hogy őszülök. Hát várjál, akkor itt van ez. Mennyivel jobb így? Jó, csak hát most aztán tényleg csinálna valamit. Hát nem. Hallnánk innen? Jó, ez már járt nekünk ez a motor, tehát azért nem kizártan, és beindul. Laci, ne túlingoljuk ebből?